Jó reggelt Franciaországból! A mai cél eljutni Avignonba, valamint megnézni a Pont du Gard. Ez bő 130 km, de a terep nem vészes. Csak az időjárás mutat némi negatív hozzáállást így korán reggel. 7 óra alig múlt, már úton vagyok, de ez szükséges, hogy ma mindent megnézhessek. Ma is unalmas tekerés vár rám, bár ma tudom, hogy az egykori pápaváros és egy római kori híd fogja megkoronázni a napom. De menet közben látok egy középkori falut a dombon, valamint ezt a sziklákat, ami tele van madárfészekkel. A franciáknál az étel nem olyan drága, viszont isteni. Ahogy az olaszok a külsőségre adnak és van is érzékük hozzá, értem ez alatt a ruházatukat és a házaik díszítését. Úgy a franciák az ételeik elkészítéséhez értenek talán a világon a legjobban. Nem elég, hogy isteni ízük van, de gusztusosak is. Megállok a legközelebbi nagymama pici pékségénél, ahol veszek egy nagyon finom szendvicset, ami hatalmas és alig 3 euró. Kint leülök és nézzük meg, mi van benne. Egy gigantikus sonka, tojás, paradicsom, saláta és ami az ételek eszenciája, valamilyen öntet. Ez adja meg ennek a szendvicsnek is a mennyei ízét. Na most kóstoljunk bele! Talán ez a mennyország kulcsa. Lehet kicsit túlzok, de csak alig. A szendvicsem olyan nagy, hogy nem tudom egyszerre magamévá tenni, így menet közben is megállok enni belőle. A túrákra leginkább ez jellemző. Erdőben alvás, egész nap tekerés és az útszélén evés. A porban és a zajban. Na most szerencsém van, mert a korlátra le tudok ülni. És enni a még mindig isteni szendvicsemből. Kényelmesen. Ha ezt nevezhetjük egyáltalán kényelmesnek. Aztán elcsomagolom a maradékot, majd harmadik nekifutásra elpusztítom. Amúgy se jó telegyomorral biciklizni. Avignon megközelítem 20 km-re, ahol már hatalmas a dugó. Szerencsére széles az út és jobbról tudom a kocsikat előzgetni. De ami jobban zavar, azok a fekete felhők, amik itt tornyosulnak előttem. Nem szeretnék úgy járni, mint 2 éve, amikor 14 napig folyamatosan esős napjaim voltak. Főleg, ha arra gondolok, hogy Angliába készülök. Avignon már csak 10 km, viszont a felhők még mindig itt boldogítanak. Beérek a városba és rögtön a városfal mellé érek. Amit, aki csak erre járt, lőtte. Csoda, hogy maradt belőle valami. Avignont gyakran a pápák városának is említik, mivel a 14.-15. században számos pápa és ellenpápa itt vezette hivatalát. A megye legnagyobb városa és egyben az UNESCO világörökség listáján szerepel. Ha már itt járok, megmutatom a palotát. Csak ne lenne ennyi ember, mondhatni beveszem magam a sűrűjébe. Iszonyatos a tömeg, úgy látom nem csak nálunk szokás az út közepén sétálni. Később megtudom, hogy zenei fesztivál lesz a városban, ezért vannak ennyien. Sehol nincsenek kitiltva az autók, mégis úgy közlekednek az emberek az úton, mintha természetes lenne. Ráadásul sok helyen nagyon rossz minőségi az út, ami azt hiszem látszik is a felvételen. Végül eljutok a palotához. A palota mesés, el sem hittem volna, hogy ide el tudok jutni. 11 napja vagyok úton, 8 napja folyamatosan biciklizem. Már az 5. nap fel akartam adni a nehézségek miatt, de megérte az erőfeszítés. A terv, hogy megveszem a vonatjegyemet, így holnap már elérem Párizst, és holnap után már Normandiában rógom a kilométereket. De még ma délután kitekerek a Pont du Gardhoz, ahol biztosan tudom, hogy van kemping. De mielőtt az állomást venném célba, mutatnék egy érdekességet. A téren látok egy repülő ember. Pontosabban egy embert, aki ül a földön és tart egy bambuszbotot, a végén pedig egy másik ember ül. Most mindenkinek adok néhány másodpercet, találják ki, hogyan csinálják. Aki arra gondol, hogy a hiterejével, az tévedett. Egy összeheggesztett acélszerkezeten ülnek, amit a ruhájuk alá rejtettek, és így azt a hatást váltja ki az emberből, mintha az alsó tartaná a fenti távol-keleti külsővel megáldott varázslót. A városfal mellett hamar elérem az állomást, ahol megtudom, hogy csak 2 szabad vonat van holnapra. Egy 8 órai indulású és egy, ami csak este 10-re van Párizsba. Így borul a terv, mivel éjszaka nem szeretnék egyedül lenni a francia fővárosban. Viszont a korai indulás miatt itt Avignonban kell éjszakázni, nem pedig a 25 km-re lévő Pont du Gardnál. Megveszem a jegyet, aztán keresünk egy kempinget. Találok egyet a város határán, a Rhône folyó másik oldalán. Egy 2 csillagos igénytelenséget, de legalább olcsó. Pár perc múlva már a sátramat állítom, a kemény talaj miatt csak kalapáccsal sikerül ez az akció, amit a szomszéd francia családtól kértem. Szerencsére van árnyék, így a korai óra ellenére nem fog túlmelegedni a sátor. Most pedig pakoljunk és vegyük be újra a várost, de immáron üres biciklivel. Viszont csomagok nélkül nem úgy kell kormányozni, mivel a közel 20 kg-os felszerelésnek erősen ellen kell tartanom. Ehhez a súlyhoz a kezem 11 nap alatt hozzászokott, és ha táska nélkül biciklizek, bizony olyan, mintha most tanulnék kerékpározni.
Autók közé így nem mehetek, ezért a kemping mellékútján próbálom megszokni a szinte új érzést. Szó szerint újra meg kell tanuljak biciklizni. A kormány rángatása mellett oda kell figyelni a fékezésekre is, mivel eddig hátul közel 30 kg tartott a bicikli fenekét, de most egy erőteljes fékezéstől könnyen orra bukhatok. A palotánál is sorban állás és nem sokára már bent is vagyok. Az épület együttes alapterülete 15.000 négyzetméter, ezzel Európa legnagyobb gótikus stílusú épülete. Ne úgy képzeljük el, mint egy nagyon fényűző kastélyt, hisz a 14. századi stílus nem a pompáról szólt. Hogy miért hívják pápai palotának? Mert 1309 és 1377 között Róma helyett itt működött az Anyaszent Egyház hivatala. Ez időtájt 6 konklávét is tartottak, azaz pápa választást. A német-római birodalom hanyatlott, így a francia korona nagyhatalmi szerepbe került, és az erős ország befolyása alá vonta a pápaságot. Így került ide a székhely. Ezért hívják ezt a korszakot az avignoni fogságnak. Az egyház a hazaköltözést követően még 350 évig uralmat gyakorolt a palota felett, állaga mégis szép lassan leromlott. 1789-re a forradalom idején már igen rossz állapotba került az épület. Számomra nem túl fényűző palotát magam mögött hagyva, kicsit sétáltam a környéken, így futottam bele ebbe a zenészbe. Akinek fülbemászó muzsikája eszembe jutatta, hogy egy biciklitúrán vagyok, ami a szabadságról és az élet élvezetéről szól. Ideje lenne ezek szerint viselkedni. Örülni a napsütésnek, a kabócák énekének, hisz ritkán jut el az ember Avignonba, ráadásul én már másodjára, mindkét alkalommal biciklivel. Összeiszedem magam és induljunk el a Pont du Gardhoz. Maga az út borzalmasan unalmas, enyhén lankás út, oda-vissza 50 km, ez üres biciklivel nem gond. Ha tudom tartani a 25-ös átlagot, sötétedés előtt vissza is érek, úgyhogy maradt közel 2 órám a hídra. A híd egy római kori vízvezeték, háromszintes és közel 50 méter magas. Az alsó szint a híd szerepét tölti be, mely 142 méter hosszú, a felső pedig 275 méter, itt építették ki a vízvezetéket. Feltehetőleg Krisztus után 19-ben épült Augustus fejének Marcus Vipsanius Agrippának köszönhetően. Az objektum egy 50 kilométeres vízvezetékrendszer része. A rómaiak olyan nagyszerű mesterek voltak, hogy ezen az 50 kilométeren mindösszesen 17 méter a szintkülönbség. Az átbocsájtó képessége naponta 20.000 köbméter. Az építkezéshez egyáltalán nem használtak meszet. A vízvezeték köveit vaskampók fogják össze. A kövek között vannak 6 tonnások is. Az építőanyagot csigásemelőkkel vitték fel. Úgy tartják, hogy az építkezés 3 évig tartott és körülbelül 800 ember dolgozott rajta. Ma a Pont du Gard egyike az 5 leglátogatottabb francia látványosságnak. Aztán vissza a kempingbe, ahol az esti hesszelés várt rám némi sörbevitelével. Na jó éjszakát!